hello, vagy ahogy itt Kínában mondják, ni hao, ma úgy megismerik a kínaiakat, hogy a nagy fal adja a másikat. A nyugati emberekben nagyon sok sztereotípia él a kelet lakóival szemben, én legalábbis nagyon sokat hallottam, miért ide költöztem volna, és most, hogy ilyen régóta élek itt, kijelenthetem, hogy ezeknek 90%-a igaz. Sokan vannak? Igen, és ez nem is egy olyan durva kép. Megtalálsz rajta? Itt vagyok. Nem hiszed el? Mindig rizst tesznek? Igen. Ugyanúgy néznek ki? Nem. Mondtam, csak a 90%-a igaz. Az ide látogató turistáknak nagyon sok meglepő dologgal kell szembesülniük, ami egyfajta kultúrsokként hathat rájuk. De nem akkor, ha megnézik ezt a videót. Ebben a pár percben részletesen bemutatom nektek, hogyan tudtok kínaivá válni úgy, hogy tökéletesen beolvadjatok a többi ember közé. Kezdjük! Nem mintha én lennék az egyetlen külföldi az országban, de állandóan bámulnak rám az utcán, a boltban, az étteremben. Ha nem szeretnék kilógni, te is bámulj meg tátott szájjal minden külföldit, ami lássuk be, azért neked annyira itt nem lesz nagy kihívás. Sokszor kérnek közös fotót, de ha ez nem elég bátrak, akkor lefotóznak csak úgy a túr. Ha be akarsz killeszkedni, akkor te is szégyenézet nélkül kattogtasd azt a kamerát. A kínaiak többsége nem nagyon beszél angolul, ennek az az oka, hogy nem nagyon tanulták. Szerencsére a mostani generációnak, a mostani gimnazistáknak az angolulra be van építve a tantervbe, így van rá esély, hogy az ország fejlődni fog ezen a téren egy-néhány éven belül. Nem mint én ezzel most ki lennék segítve, ugyanis mindenki kínaiul beszél hozzám, hiába látják rajtam, hogy egy szót sem értek az egészből. Szóval, ha biztosra akarsz menni, akkor bátran használd az anyanyelved, nem számít, hogy senki nem ér belőle egy kukkot sem. Tudnátok segíteni a matek leckémbe egy kicsit? Itt 2 vagy 5? Elnézést, Eiffel-tornyot keresem. Nem itt van? Azt mondták itt, arra van? Akkor itt mondtuk, nem olyan nehéz, ne hagyjatok itt! Holnapra meg kell csinálni a házim, srácok! Valamilyen oknál fogva a kínaiak iszonyat hangosan beszélnek, az elején azt hittem veszekednek, de nem, akkor is kiabálnak, ha egymás mellett állnak. Ne felejts el hangosan beszélni, te se, ha erre jársz, le ne buktasd magad. Papa, 干嘛呀？还在去什么？没放个草车？多少天呀？明天也是自习耶。Egy másik hatalmas és reális sztereotípia, hogy az ázsiaiak rosszul vezetnek. Szerintem Tájföldön és Kambodzsában vezetnek rosszul, mert Kínába iszonyatosan bénák. Az egy dolog, hogy néha 20 km/h-val cammognak 70-es tábla mellett, ami nem is baj tekintve milyen nyomig, de tudát úgy nyomkodják, mint a minden egyes nyomás után 5000-eseket szarna a kipufogó. A kétsávos út nekik legalább 3 sáv, néha forgalommal szembe mennek, és indexelni akkor szoktak, ha az ablaktörlőt keresik és véletlenül beleakad a kezük. A legszebb, hogy a zebra számukra valami kortárs falfirka, és kb. Annyi figyelmet is szentelnek neki, ennek következtében az úttest közepén biztonságosabb átkelni, mint ott. Nos, igen, nincs autóm itt Kínában, de szerzek valami mást, ami nagy és amivel tudom ijesztegetni a gyalogosokat. Kínaiak a jobb kín, mint bent elvét vallják, ezért előszeretettel köpködnek, előtte pedig hangosan gargalizálnak. De nem ám otthon a 4 fal biztonsága között, hanem olyan helyeken, ahol bele sem mersz gondolni, hogy hova fognak köpni. Nagyon sok kínai emberen látni kamumárkás pólót, mert vagy nem tudják, hogy kamu, vagy csak nem érdekli őket, szerintem mindkettő vegyesen. A lényeg, hogyha ilyet hordasz, akkor tökéletesen beilleszkedsz az utca emberei közé. Aha.
Sorban állni mindenki utál, hát szerintem inkább legyen egy sor, ahol tudom, hogy még fél órát kell várnom, mint az a tolakodás, ami itt megy. Ha jön a busz, a 80 éves törékeny néni Terminátorrá alakul át, aki a banyatankjával, meg a 30 kilós zacskóival tör magának utat, de igazából mindenki tolakodik. A jó része, hogy senki sem néz rá csúnyán, ha te is egy csinálod, ha előre jutottál, senki sem fog háborgatni, hogy kerültél oda. Az sem titok, hogy a kínai férfiak szeretnének arcőrzetet növeszteni, de nem nagyon jön össze nekik, mert vagy egyáltalán nem nő, vagy csak foltokban. Ezért van, hogy a próbálkozásaik nem mindig szoktak valami jól elsülni. Sajnos sokszor elég figyelmetlenek itt az emberek, hangosan telefonálnak a moziban film közben, vasárnap kora reggel kezdenek fúrni a fejed fölött, vagy az éjjel közepén állnak neki tűzijátékozni tőled 200 méterre. Amit még nagyon imádnak, az a maximum hangerőre állított kis rádió, amiből valami szörnyű zene szól. Ha sok kínai megy együtt enni, akkor mindenki rendel valamit, amit megkíván, de minden megy a közösbe. Tehát én hiába rendelek magamnak sült csirkét és krumplit, mert az is megy a közösbe. Sokszor az asztallap is olyan, hogy lehet forgatni, hogy az összes tálat elért, és ezért van, hogy a kínai pálcikák hosszabbak, mint az átlagos ázsiai standard, hogy a távolabb lévő tálakból is tudjál vele csipegetni, mikor közösen esztek. Az osztozkodással még nem is lenne baj, abban viszont igen, hogy állandóan nagyon sok kaját rendelnek, és a nagy részét ott szokták hagyni. A hosszú pálcika előnye, hogyha szereted az X-Men-t, akkor lehet vele farkasost játszani. A kínai emberek nagyon babonásak. Jó példa erre, hogy a 8-as szám nagyon szerencsés, még a 4-est utálják és kerülik, ahol csak tudják. Na lássuk ezt a jelentkezési lapot. Életkorra 24... Úgy gondolom, ha ezeket a szabályokat betartod, akkor félig már meg is kaptad a kínai állampolgárságot, de az biztos, hogy nem fogsz kilógni a sorból. És ha már itt vagy, meg kell tenned még valamit, ami bár nincs a sztereotípiák között, de az emberek itt úgy gondolják, hogy minden kínainak látnia kell a nagy falat legalább egyszer az életében. Nem ezt a nagy falat! Nem nagy falat, nagy falat! Ha tetszett a videó, akkor találsz még többet YouTube-on, de megtalálsz Facebookon is. Ha pedig nem tetszett, akkor miért nézted végig?